Az emberi evolúció története több millió évvel ezelőtt kezdődött, mélyen Afrikában. Egy ősi főemlős csoport alkalmazkodott a gyorsan változó környezethez, és ezzel elindult az a folyamat, amely végül a modern emberhez vezetett. Körülbelül 4 millió évvel ezelőtt jelentek meg az australopithecusok. Ezek a korai emberfélék már két lábon jártak, ami hatalmas előnyt jelentett a szavannákon való túlélésben. Bár agyuk még kicsi volt, a kézhasználat fejlődése és a társas együttműködés első jelei már megfigyelhetők náluk. A következő mérföldkő a Homo habilis, az ügyes ember megjelenése volt, nagyjából még millió évvel ezelőtt. Ők már képesek voltak egyszerű kőeszközök készítésére és használatára. Ez a technológiai forradalom a túlélés új útjait nyitotta meg számukra. Egy újabb jelentős lépést a Homo erectus jelentett, aki mintegy 1,8 millió évvel ezelőtt bukkant fel. Ők voltak az elsők, akik tüzet használtak, bonyolultabb vadásztechnikákat fejlesztettek ki, és elterjedtek Afrikán kívül is, Ázsiában és Európában. A Homo erectusok élete már sokban hasonlított a mai vadászó-gyűjtögető közösségekére. Közben különböző emberfajok is megjelentek és eltűntek. A Homo heidelbergensis, a Homo floresiensis vagy a neandervölgyiek mind-mind saját evolúciós utat jártak be. A neandervölgyiek például fejlett eszközöket használtak, temették halottaikat és művészi hajlamokat is mutattak. Végül körülbelül 300 000 évvel ezelőtt megjelent a Homo sapiens, mi, a modern emberek. Az agyunk fejlődése lehetővé tette a bonyolult nyelvhasználatot, az absztrakt gondolkodást és a kulturális örökségek létrehozását. Művészetet teremtettünk, társadalmakat építettünk, vallásokat, tudományt és technológiát alakítottunk ki. De az evolúció nem ért véget. Ma is folyamatosan változunk. Genetikai alkalmazkodások, technológiai innovációk és társadalmi fejlődések alakítják jövőnket. Az emberi evolúció története a kitartás, a kíváncsiság és az alkalmazkodás története. És ez a történet, a mi történetünk,